Unnovációk. Minden megoldás, minden új dolog, ami az embert előre visz, a társadalmat, az valamilyen ötletinnováció. Olyan mértékben változik a környezetünk, olyan mértékben változnak az eszközök, amik körbevesznek minket. Ha ezeket nem követjük, akkor tulajdonképpen végzetesen lemaradunk. Van egy technológiája, ha azt nem fejleszti egy cég, akkor előbb-utóbb a többiek azok lefutják őt. Nem atombombát kell gyártanunk, hanem egy olyan dolgot, ami, na jó, hagyjátok, hadd csinálják. Manapság bármerre járunk, körbevesznek minket a technikai újdonságok. Hazafelé a metrón mindenki az okostelefonját nyomkodja, otthon bekapcsolja a LED tévét, a számítógépet vagy a notebookot. Ezek a kütyük a hétköznapjaink nélkülözhetetlen részévé váltak. Magyarországon számos találmány született és születik ma is. Bárki fel tud sorolni néhányat, mint a hologram, a golyóstor vagy a gyufa. De vajon kinek a fejéből pattannak ki az ötletek? Az alapkutatók, nagyon okos nagykutatók, akik próbálják megérteni és megvizsgálni azt, hogy a világ mitől működik körülöttünk. Mi, akik alkalmazott kutatással, fejlesztéssel foglalkozunk, az ő eredményeikre építünk, ők kikutatták, felfedezték azt, hogy működik egy mikroorganizmus, milyen anyagösszetétele van valamilyen ásványnak, és mi ebből a tudásból kiindulva próbáljuk ezeket a tudásokat felhasználni úgy, hogy ebből valami technológia vagy termék legyen, vagy valamilyen alkalmazásba ezeket a tudásokat bevinni. Célunk, hogy virtuális világot felhasználva határozzuk meg a quadrocopternek a helyét, a pozícióját a valós világban. A hálózatos világnak a komplexitása nagyobb, mint amit az emberi elme be tud fogadni. És ezért hisszük, hogy kellenek olyan eszközök, mint amit mi csinálunk. A Fishnet a halasgazdák részére információt nyújt arról, hogy milyen változások várhatóak a vízminőségben, és ezzel segít nekik fölkészülni és megakadályozni az esetleges halpusztulást. Hiszek abban, hogy ez az anyag versenyképes autó karosszéria anyag lesz. Én azt hiszem, hogy nagyon sok helyen fog találkozni az aluhabbal. Levesszük ezt a preparátumot, az anatomos megint eltölt vele sokszor órákat, heteket, amíg ki nem boncolja az újabb réteget, amelyet egy terv alapján végzünk. Ezek után megint történik egy szkennelés, és ez így folyik. Kempelen farkas beszélőgépe már 1781-ben képes volt imitálni az emberi hangképzést. Mitől lesz egy ötlet jó ötlet? Az, hogy sokat dolgoznak rajta. Az ötlet önmagában az kevés. Jó ötlet attól lesz jó, hogy valami nagyon egyszerű dologra gondol, amit viszonylag egyszerűen meg lehet oldani, és széles körben igény van rá. Nagyon sok olyan ötlet lehet, ami a megalkotónak vagy egy szűk körnek tetszik, akkor az abban a körben jó ötlet, de hogyha egy tömegnek szánják, és főleg üzletet akarnak belőle csinálni, akkor azon múlik, hogy megveszik-e, fizetnek-e érte. Véleményem szerint számos
nagyon-nagyon jó ötlet van Magyarországon, csak sajnos ezek nem nagyon valósulnak meg. Nem tanultuk még meg, hogy a kreativitásból hogyan lesz innovatív tevékenység. Az ötletet le kell írni, mit szeretnél, hogyan szeretnél, és ez mire lesz jó. Ha ezt a 3 pontot ki tudod tölteni, akkor már egy nagy lépést tettél előre. Ha megvan az ötletünk, a következő lépés a megvalósítás. A fejlesztéshez pénzre van szükségünk, de honnan szerezhetünk pénzt? Azt kell mondanom, hogy végül is pénzt lehet szerezni, de ehhez nagyon sokat kell dolgozni. Egy pályázat megírása az több hónapi munka lehet több embernek, tehát praktikusan egy olyan jó 5 millió forint munka erőt elvisz egy nagyobb pályázat beadása. Ezt senki nem teríti meg egy olyan esetben, amikor a nyerési arány az 1/10-hez. Az európai finanszírozási infrastruktúra pedig pontosan azért elhibázott, mert pályázatírót próbál nevelni a vállalkozókból. A projekteket nem nehéz finanszírozni, sose volt olyan olcsó vállalkozást alapítani, és vállalkozást működtetni a globális piacon, mint ma, még akkor is, hogyha ma sem tűnik könnyűnek. A finanszírozás történhet külső befektetők bevonásával, hogyha olyan szintre jut a kutatásfejlesztés, akkor startup cégek, illetve az egyetemek részéről, kutatóhelyek részéről spin-off cégek létrehozásával lehet kilépni a piaci környezetbe. A kockázati tőke mint olyan is megjelenik, de egy kockázati tőkés egy ötletnél nem fog beszállni, vagy nekem legalábbis ez a tapasztalatom. Ők már egy X pályázatot megélt, kiforrott prototípusnál, vagy már egy komplett üzleti tervre adnak pénzt. Angyalbefektetőnek azokat hívjuk, akik kisebb összeget, rugalmasabban, egy ötlet nagyon korai fázisában már a vállalkozó rendelkezésére tudnak bocsátani. Az ő konstruktivitásukon, az ő megjelenésükön múlik az, hogy egy cég egyről a kettőre jut, és utána alkalmassá válik a nagyobb összegű befektetés bevonására. Az ő kockázatvállalásukat egyébként érdemes lenne uniós és tagállami szinten is ösztönözni, ez ma még nem mondható kész infrastruktúrának. A kutatásfejlesztésre fordított kiadások számottevően nőttek Magyarországon az utóbbi időben. Míg 20 éve az állam fizette a kutatásfejlesztések nagy részét, ma már a cégek állják a költségek több mint felét. Míg Magyarország a GDP 1,41%-át fordított a kutatásfejlesztésre, addig az Európai Uniós átlag 2%. A Horizont 2020 az Európai Unió eddigi legnagyobb kutatási és innovációs programja. 7 éven keresztül 2014 és 2020 között hozzávetőleg 80 milliárd euróból kutatóintézetek, egyetemek, innovatív magánvállalkozások és kisvállalkozások kaphatnak támogatást. A cél, hogy 2020-ra az uniós tagállamok átlagosan a GDP-jük 3%-át fordítsák kutatásfejlesztésre. Irinyi Jánosnak köszönhetően biztonságosabb lett a gyufa használata. Ha megvan a pénz, kezdődhet a munka. Ma még mindenki meglepődik, ha egy drón repül el felette, de néhány év múlva megszokott látvány lesz a városokban. De tényleg lesz olyan, hogy drónok szállítják házhoz a pizzát? És hogyan nem fognak ezek összeütközni? A Staki kutatói azzal foglalkoznak, hogy a drónok képesek legyenek önállóan tájékozódni. A drón is játék volt tulajdonképpen, ami odáig fejlődött, hogy ugye a drónokból van olyan, ami gyakorlatilag harci repülő, elég nagy szányfesztávolsággal, és ilyenre is használják,
és vannak napi használatban olyanok, amiket mondjuk csomagküldésre kívánnak majd használni az elkövetkezendő években. És ez a dolog, ez nem butaság, ez úgy néz ki, hogy ez egy reális lehetőség lesz a belátható időn belül. Szerinted mennyi idő, mire házhoz jön a pizza egy kopter segítségével? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Tehát ez attól függ, hogy hova akarjuk kihordani a pizzát. Tulajdonképpen a német posta már be is jelentette, hogy az egyik kicsi szigetre a napi postát quadrocopterrel szállítja ki. A tengeren kell átrepülni, remélhetőleg nincsenek akadályok, és le kell szállni egy nagy mezőre, ahova megy a postának az alkalmazottja, és átveszi a leveleket. Tehát ez megint egy olyan technológia, ami létezik. Tehát most is már ki tudunk vinni pizzákat egy mezőre. De az, hogy a pizza bejön az ablakon, vagy a házamhoz, vagy a Stakiba úgy rendeljük az ebédet, hát addig azért még van néhány ilyen fundamentális probléma, amit még meg kell oldani. Képzeljük el, hogyha több ilyen gép fog repkedni. Tehát akkor vagy kommunikálnak egymás között, hogy én hol vagyok, te hol vagy a másik megoldás meg az, hogy egyszerűen, mint az autóban is, mikor vezetünk, látjuk mi azt, mint vezetők, hogy jön szembe egy másik autó, és elkerüljük egymást. A távvezérlés az már nagyon kész technológia, az megvásárolható technológia. A másik technológia, ami megint készen van, az a GPS jel felhasználásával. Egy előre beprogramozott pályán meg tudunk adni, hogy milyen GPS koordinátákat repüljön be a quadrocopterünk, de maga a készülék az teljesen vak, illetve tehát nem tudja, hogy tulajdonképpen mi van körülötte. Tehát ő csak tudja, hogy ide kell eljusson, de például, hogyha ott van egy akadály, azt nem tudja kikerülni. Természetesen a végső cél a teljesen autonóm rendszernek a kiépítése. Ez azt jelenti, hogy magától el tud jutni A-ból B-be. Így van. Anélkül, hogy bárki Anélkül, hogy bármilyen emberi beavatkozás történjen. És ehhez szükséges, hogy a környezetet is repülés közben tudjuk érzékelni, és tudjunk reagálni arra, hogy mi történik a környezetben, hogyha egy objektum vagy valami elállja az előre megtervezett pályát, akkor azt tudjuk kikerülni. És ehhez szükségesek például a kamera képnek a feldolgozása, illetve a mélységkamerának az adatok, a pontfelhőnek a feldolgozása. A Stakisok az általuk fejlesztett drónra hagyományos kamerákat rögzítettek. Egyet előre és egyet alulra. A két kamera által készített képeket egy a drón tetejére felszerelt kis számítógép dolgozza fel. A felvételekből nyert adatok segítségével létrehoz egy háromdimenziós képet. Így lehetővé válik a drón számára saját környezetének felismerése, tehát önálló tájékozódása. Ez teszi lehetővé a drón útvonalának megtervezését. A hagyományos kamerán kívül felszereltek a drón aljára egy ultrahangos érzékelőt is, ami hasonlít az autók parkolást segítő rendszerére. Az érzékelő mutatja, milyen távolságra van a gép a talajtól, segít a le- és felszállásban. A drón elején található egy úgynevezett time of flight kamera, amely képes azonnal pontfelhő adatot küldeni a drón számítógépének. Ez a közeli tárgyak felismerését segíti. Így gyorsabb a környezetfelismerési folyamat. És hogyha előre csinálnak egy ilyen 3D-s városképet, ezt nem tudja alkalmazni a De igen, ez egy nagyon érdekes kutatási. Ilyen jó ötleteid vannak, akár csatlakozhatnál a csoportunkhoz. Természetesen lehetne, ez is egy célunk, hogy egy virtuális világot felhasználva határozzuk meg a quadrocopternek a helyét, a pozícióját a valós világban. Tehát repülünk el egy épület előtt, de nekünk az épületünk már megvan egy modellként a memóriánkba, és akkor ezt felhasználva pontosabban meg tudjuk határozni a quadrocopternek az aktuális pozícióját, mint például GPS jel alapján. Pont így gondoltam. Így van. De ezek is, tehát itt is azért szükségünk van a modellre, tehát ez a pizzafutártól ez azért még távol van.
Mi történik akkor, hogyha egy drón vagy kopter bekerül egy légi folyosóba? Hát ezek azok a kérdések, amik még nyitva állnak. Hát általában azért ilyen quadrocopterekkel a repülési magasság nem haladja meg az 50-100 métert. Amerikában például van egy térkép, az is az interneten elérhető, ahol be van jelölve az összes ilyen repülőtér, meg egyéb ilyen katonai, vagy ahol bármilyen ilyen nemzetvédelmi problémák is felmerülhetnek, be van jelölve, hogy hol nem szabad repülni. Én úgy érzem, hogy van egy ilyen nagy társadalmi ellenállás is. Tehát olyanokról is lehetett olvasni a hírekben, hogy valaki lepróbálta lőni a drónt, mert zavarta, hogy az ő háza felett, vagy az ő környékén valaki egy ilyen készülékkel repül. Tehát ez még mindig, ez mind a társadalom előtt egy kihívás, de ez minden új technológiával így van. Tehát általában az új technológiáktól az emberek nagy többsége fél, amíg nem ismeri meg. A drónokat sokan összekapcsolják a háborúkkal, katonai felderítéssel, de az élet más területein is lehet alkalmazni. Ipari és mezőgazdasági munkák elvégzéséhez már ma is használják a kis repülőgépeket, például szántóföldek legelők bejárásához, vagy építkezések felméréséhez. Vannak, akik azért veszik meg, hogy szórakozzanak, még drónversenyeket is rendeznek. Egyes vélemények szerint 10-15 év múlva már mindenkinek lesz egy saját drónja. Nemzetközi szinten mennyire egyedülálló ez a fejlesztés, amint ti dolgoztok? Hát nem nevezném egyedülállónak, tehát manapság azért rengeteg kutatóintézet dolgozik hasonló. És ez nagyon jó, hogy így van, mert fel tudjuk használni egymásnak az eredményeit. A konferenciákon is tulajdonképpen ez történik, tehát egy globális, összekötött kutatás-fejlesztés folyik. Természetesen mi nem tudunk versenyezni ilyen nagy multinacionális világcégekkel, de nem is az a feladatunk. Tehát minket elsősorban az új technológiáknak a kidolgozása, a publikálása, a leírása és ilyen demo applikációk készítése. Tehát mi itt megállunk. Hogyha egy technológiával ennyire készen állunk, akkor továbbadjuk egy startupnak vagy egy vállalatnak. Puskás Tivadar ötlete révén a 19. század végére központosítani tudták a telefonhívásokat. Mindannyiunknak ismerős lehet a helyzet, amikor a munkahelyünkön nem jut el hozzánk a megfelelő információ, vagy épp túl sok e-mail, telefonhívást kapunk feleslegesen, ami hátráltat minket a munkavégzésben. Ezen többnyire tanácsadók tudnak segíteni. A Bondweaver olyan alkalmazást fejleszt, amely szakértők bevonása nélkül segít kiszűrni a szervezeten belül az ehhez hasonló problémákat, és hatékony megoldást kínál rájuk. Mi az a Bondweaver? Nagyon-nagyon régóta semmit nem hozunk egyedül létre. Mindenhez kooperáció kell. Ez sokszor fizikailag is együttes munkát jelent, és nagyon sokszor pedig egymás követő fázisokban való együttműködést. Ezeket pedig tudni kell vezetni, menedzselni. Az, amit csinálunk, az pont azt teremti meg, azt az információs bázist, ami alapján dönteni lehet, hogy hogyan vezessük. Egy szoftvert fejlesztünk, egy olyan rendszert, egy olyan alkalmazást, aminek két kulcsa van. Beviszi a tanácsadói tudást a vállalaton belülre, hogy ne kelljen olyan sokszor tanácsadóhoz fordulni. Másrészt olyan információt, olyan ismeretet ad át, amit semmilyen más eszköz nem tudott eddig. Milyen problémákat lehet ezzel kimutatni és megoldani? A szervezet minden kooperációval kapcsolatos tevékenysége, de vegyünk egy-két egyszerű példát. Ma, aki e-mailen nagyon sok információt cserél munkatársakkal, napi szinten fullad bele néha az e-mail mennyiségbe. 1 órát naponta az emberek olyan tevékenységre fordítanak, amiből nem válik együttműködés, de szeretnének.
Fontos, hogy nem szabad ezt mind optimalizálni, mert az se jó, de azért ez a 12,5%-os munkaidő, ez túl magas. Ebből meg lehet takarítani, és nem kerül nagyon sokba. Bármely munkatárs, aki részt vesz egy ilyen vizsgálatban, személyre szólóan kap információt magának, ami az övé, és tanácsot a rendszerben, hogy hogyan tud ezzel hatékonyabban dolgozni, mit változtasson, hogy nyúljon hozzá. A szoftver alkalmazásakor a munkavállalók kitöltenek egy kérdőívet a feladataikra és a mindennapi kommunikációjukra vonatkozóan. Ezen kívül az alkalmazás vizsgálja a dolgozók elektronikus nyomait, mint e-mailek, telefonhívások. Ezek alapján egy vizualizált kapcsolati háló jön létre, amely megmutatja a szervezet valódi felépítését és rámutat a hiányosságokra. Megtudhatjuk, hogy kik a cégben a kulcsemberek, kik vannak túlterhelve, és hogyan tehetjük a munkát hatékonyabbá. Ez főként a nagyobb létszámú cégeknek lehet hasznos, amiknek a struktúrája már nehezen átlátható. A világ egyre komplexebbé válik, a társadalmi korokat, hogyha áttekintjük, ma pedig egy hálózatos világról beszélünk, és ami még fontos, hogy a hálózatos világnak a komplexitása nagyobb, mint amit az emberi elme be tud fogadni. És ezért hisszük, hogy kellenek olyan eszközök, mint amit mi csinálunk. Hogyan jött a Bondweaver ötlete? Egyrésztről ez egy új dolog a világban, a világ a megosztásról szól, a kapcsolódásról, tehát emiatt ezzel érdemes foglalkozni. Másrésztről onnan jött az én oldalamról, hogy a tanácsadásnak van egy nagyon nagy problémája, hogy a mai tempóhoz képest lassú. Mi abban hiszünk, hogy egy olyan eszközt fejlesztünk, ahol amikor felmerül a kérdés, megnézi és azonnal kap hozzá választ, de mindenképp segítséget. Befektetők vannak-e? A mi cégünkben jelenleg nincs, meg tudjuk oldani a működésünket a saját munkáinkból, tehát tudjuk finanszírozni magunkat, úgyhogy egyelőre ki tudtuk hagyni az első fázist. Ahhoz, hogy fel tudjunk gyorsulni, szükségünk van több pénzre, ahhoz pedig, hogy legyen elég pénzünk egy megfelelő csapathoz, ahhoz több ügyfél kell. És ennek a kiváltására gondolkodunk, a befektető bevonásán. Szentgyörgyi Albert a paprikát vizsgálva fedezte fel a C-vitamint. Internet és hal. Mi köze lehet a kettőnek egymáshoz? A Fishnet egy olyan vízvizsgáló berendezés, ami ha probléma jelentkezik a víz minőségében, az interneten keresztül azonnal tájékoztatja a felhasználót. A halasgazdák akár a mobiltelefonjukon is kaphatnak riasztást, ha bármi veszélyezteti a halállományt. Mi az a Fishnet? Hogyha nagyon egyszerűen meg akarom fogalmazni ezt a Fishnet projektet, akkor azt mondanám, hogy egy online vízvizsgáló készülék, amely valós időben mér adatokat és szolgáltat különböző felhasználók számára. Tehát a Fishnettel fizikai, kémiai, illetve biológiai tulajdonságokat tudunk meghatározni felszíni vizekben. A halasgazdák részére információt nyújt arról, hogy milyen változások várhatóak a vízminőségben, és ezzel segít nekik fölkészülni és megakadályozni az esetleges halpusztulást. Milyen problémák lehetnek? Hát sokféle probléma lehet. Lecsökkenhet az oldott oxigénszint a vízben, megnövekedhet az algamennyiség, amelyek mind halpusztulást eredményezhetnek, és ezzel komoly károkat okozhatnak. Hogyan történik az adat rögzítés, vagy az adat átvitel? A kis mérőegységben van egy mikroszámítógép, amelyik folyamatosan gyűjti, tárolja az adatokat, illetve az interneten keresztül tovább küldi a központi adatbázis szerverre, ahol ez megfelelő felületen megjelenik, és megfelelő jogosultsággal meg is tekintheti bárki ezeket az adatokat. Akkor nézzük meg, hogy mi van a bójában. Ez automata úszómérőegység, a fedelén napelem, antenna, és belül van a
maga konkrétan a mérőegység a mérőszenzorokkal és a számítógépes résszel. A mérőszenzorok kiemelhetőek a számítógéppel együtt. A számítógépes egység az teljesen zárt vízmentesen. Ez a része lóg bele a vízbe? Ez lóg a vízbe, ez maga a mérőegység. És miket lehet a szenzorokkal mérni? Vagy különböző szenzorok? Különböző szenzorokkal, különböző vízparamétereket lehet mérni, attól függ, hogy milyen kombinációt állítunk össze. A szondák folyamatosan a vízben vannak, és ezek küldenek nekünk a beállított időközönként nekünk információkat. És ha valamelyik adat kritikus fázisba lép át, akkor felhívja a telefonon a hallgazdát? Maga a riasztás SMS formában küldi el a gép, és akkor meg lehet nézni, hogy milyen értéket is mért ez a szonda, és akkor a beavatkozás módját már a halasgazda el tudja egyedül dönteni. A prototípusának a kifejlesztése az mennyi időbe telt? Összességében körülbelül 4-5 éve foglalkozunk ilyen jellegű fejlesztésekkel, és most jutottunk el oda, hogy gyakorlatilag a legkorszerűbb elektronikai eszközök beépítésével és a legújabb szenzorokkal most gyakorlatilag teljesen naprakész korszerű rendszereink vannak. Tegyük fel, hogy volt egy remek ötletünk, szereztünk támogatást a kutatásra, fejlesztésre, és létrehoztunk egy újdonságot. De nem dőlhetünk hátra, az innovációs folyamat még nem ért véget. Sikerről akkor beszélhetünk, ha a termék az üzletpolcaira kerül. Kell egy olyan határ, amikor azt mondjuk, hogy eddig dolgoztunk, és most átadjuk. Ez a határ a know-how átadás, a találmányok készítése és annak az eladása, vagy valamilyen prototípus készítése egy cégnek, amit az átvesz. Tehát ezt a határt jól el kell találni ahhoz, hogy az eredményeket valakik alkalmazni tudják. Ha van egy termékem, ugye nem rakhatom ki úgy a polcra, hogy vegyétek, vigyétek, hanem a hátulján kell lenni egy címkének minimum, hogy itt lehet reklamálni, kedves vásárló, és innétől kezdve azért ezt is mögé kell építeni. Hogy igazából egy találmány az egy piacra vitt vállalkozásnak az 5%-a környékén mozog, mint befektetett energia szempontjából, és 95% az, ami még ehhez kell. Egy-egy termék vagy szolgáltatás a digitális gazdaságban sosincs kész, hanem kikerül a piacra egy bizonyos, akár elég korai fázisban, és a visszajelzések alapján akár éveken át folyamatosan fejlesztik azt a terméket. Amikor mi már tökéletesnek hiszük, akkor is érdemes fejleszteni. Érdemes megvizsgálni azt, hogy mit csinál közben a konkurencia, és hogyha egyébként stabilan sikeres a termék, akkor érdemes újabbnál újabb területeken megjelenni. Ahhoz, hogy mi jól vállalkozzunk, ne csak a vállalkozási szándék legyen meg, és az ebből eredő tudás nélkül a bukás, ami aztán demotiválja az embert, ahhoz az kell, hogy ismerjük a jó gyakorlatokat. Magyarországra ezeket a jó gyakorlatokat be kell vezetni. Fejlesztésével Goldmark Péter Károly színt vitt a televíziózásba. Amit körülöttem látnak, az a múlt. Amit a kezemben tartok, az a jövő. A habosított alumínium átalakíthatja a gépkocsi gyártást. A különleges anyag biztonságosabbá és könnyebbé teheti az autókat. Gyártója túl van a kutatásfejlesztésen, és jelenleg piaci megjelenésén dolgozik. Mi az az aluhab? Úgy kell elképzelni igazából, mint egy szivacsot, csak a fajlagos szilárdsága sokkal nagyobb, olyan speciális alumínium hab, ami egy cellás szerkezettel rendelkezik, a cellák méretét befolyásolni tudjuk. Különböző cellaméretű habokat tudunk előállítani, újraolvasztható, nagyon jól megmunkálható. A feldolgozás, illetve az újraolvasztás során is megmarad a kívánt cellaszerkezet.
egy buborékot elő lehet állítani, bármilyen kisméretben. De itt arra van szó, hogy sokat. Sikerült 2-szer olyan szilárdságot produkálni, mint a versenytárstermékek. Ez maga annak köszönhető, hogy mi az alapanyagot, amiből készül az alumínium hab, azt nagyon erőssé tudjuk tenni, többek között különböző hőkezelési eljárásokkal. Másodszorban pedig a nagyon unikális homogenitásnak, egyforma buborékméretnek köszönhetően ez az anyag szilárdabb lesz, mint a többiek. Energiaelnyelő képessége kiváló, mégis merev a aluhab. Terhelhetősége kb. 2-szer akkora, mint egy ugyanolyan súlyú alumínium polcé, tehát ha polcot készítünk belőle. Nem tudtam megérteni azt, hogy hogyan lehet egy ilyen habot előállítani, hogyan lehet az alumínium olvadék habosítható. És hát ez annyira érdekelt, hogy akkor a doktori munkámat, amit éppen akkor végeztem, azt abba hagytam. Ezen az alumínium hab vonalon kezdtem el dolgozni, és meg is írtam egy 3 éven belül a doktori disszertációt. A céget 2012-ben alapítottuk, a Bajs Zoltánnal kötöttünk egy licenciaszerződést, magát a ott kifejlesztett technológiát azt megvásároltuk, és mint feltalálók üzemesítjük tovább a technológiát. Ezt a folyamatot tehát az állami intézetből való kipörgést nevezik spin-off folyamatnak. Maguk a spin-off cégek az egyetemekből vagy közfinanszírozású kutatóintézetekből kinövő vállalkozások, amelyeket kutatók alapítanak, hogy eladják a terméküket. Hazánkban az elmúlt 20 évben több mint duplájára nőtt a kutatóközpontok száma. A növekedés túlnyomó része a vállalati szektorban történt. A kutatásfejlesztéssel is foglalkozó cégek száma meg-10-szereződött. 1993-ban még csak 178, 2013-ban már 1712 működött az országban. Az aluhabnak a kifejlesztése, kikísérletezése, ez meddig tartott? Az egész szakasz az 14 év, tehát 2000-től számítva. Az első 7 év az teljes mértékben azzal töltődött el, hogy megismerni ezt a habot, ezt a habnak a tudományát. A második 7 évben az alkotás az már alkalmazott kutatási vonalon történt, hogy hogyan lesz ebből egy gyártósor, ami nagyobb teljesítménnyel és nagyobb mennyiségben gyárt. Erről szól ugye a következő időszakunk, a következő évünk, és ezzel fejeződik be valójában az innovációs folyamat. Az aluhab alapanyaga alumínium ötvözet. Az Aluinventnél alapvetően újrahasznosított ötvözetekkel dolgoznak, így az aluhab zöld, vagyis környezetbarát termék. Az alapanyagot egy kemencében megolvasztják, lecsapolják, majd az olvadékba magas hőmérsékletű szappant adagolnak. Ennek köszönhetően a kialakuló cellaszerkezet megtartja stabilitását, és az olvadékot megfelelő minőségben képesek megszilárdítani. A harmadik lépésben egy speciális eljárás segítségével habosító gázt fecskendeznek a szappanos olvadékba. A gáztól az olvadék felületén hab keletkezik, amit egy hengersor közé vezetnek be. A hengerelés közben az anyag megszilárdul, és létrejön az alumíniumhab. Miben rejlik ennek a titka? Hogyan történik a habosítás? Valójában mi, amikor habot gyártunk, akkor egy fúvolával zenélünk, és a fúvolával visszük be a buborékokat. A dallammal, amit mi rákapcsolunk a szintetizátoron keresztül, ugye ez egy elektromos fúvola, ezzel a buborék méretét be tudjuk állítani. Tehát valójában összekapcsoljuk a zenével magát az anyaggyártást, és ezen alapul a titok. Amikor megszállt az ihlet, akkor épp fuvoláztál?
Amikor megszállt az iklet, akkor én azt hiszem, hogy úsztam, de lehet, hogy valami partitúrán gondolkoztam az úszodában. A feltalálói tevékenységnél jó, hogyha a feltalálónak van divergens gondolkodásmódja. Össze tudja kapcsolni a különböző látszólag teljesen nem egy csoportba kapcsolható dolgokat, akkor jöhet ki valamilyen új dolog. Aluhabból készítettek már ékszert, bűvös kockát, lámpabúrát. Könnyű súlya és rezgéscsillapító hatása miatt az építőipar mellett a járműgyártásnál is jól hasznosítható. Az energia elnyelő tulajdonságának köszönhetően a védelmi iparban, különösen a mai korban szintén jelentős szerepe lehet. A kutatók szerint, ha a jövőben a betonépületeket aluhabbal vonják be, az elnyelheti az esetleges robbanások lökéshullámait, és a beton nem reped szét. Meg kell találnunk Magyarországon azokat a területeket, amiben nekünk egyáltalán érdemes előre menni. Tehát nem atombombát kell gyártanunk, hanem egy olyan dolgot, ami, na jó, hagyjátok, hadd csinálják. Ilyen lehet az alumínium hab. Tehát nem fogja forradalmasítani a világot, viszont egy olyan hozzáadott értéket fog adni, ami nekünk kis országnak való. Gábor Dénes hologramja 1947-ben egy új dimenziót tárt a tudományos világ elé. Sokan úgy képzelnek el egy kutatót, hogy egész nap bonyolult egyenleteket old meg, vagy fehér köpenyben áll a mikroszkóp felett. De nem így van. A kutatók élete színes és izgalmas. Egy probléma megoldása, vagy egy ötlet megvalósítása maga a kihívás. Vajon mi kell ahhoz, hogy valakiből jó kutató legyen? Mi az a plusz, amitől igazán sikeressé válik? Ahhoz, hogy kutató legyen valaki, az szükséges, hogy nagyon elhivatott legyen egy téma iránt. Az iránt a téma iránt, ami még úgymond ifjú korában befészkelte magát a fejébe, és nem tudja kiverni onnan. Ez nem csak úgy adódik, hogy egyszer csak valaki foglalkozást választ, és azt mondja, hogy kutató lesz, ez benne van a lelkében, hogy ő ezeket a dolgokat szereti. Tehát a jó kutató az elsősorban nagyon szereti, amit csinál, és nem nagyon érdekli azt, hogy most mikor kifizet ezért. Kell egy nagyon nagy adag önbizalom, ugyanis sok esetben évekig dolgozunk olyan problémán, ahol nem látható közvetlenül, hogy ennek lesz eredménye vagy sem. Rengeteg akarat, szenvedély és hit kell ahhoz, hogy az ember hosszú távon sikeres legyen ebben a szakmában. Rengeteg alkalommal volt olyan helyzet, amikor az ember lelkileg már kimerül, vagy az anyagi források nem úgy alakulnak, vagy egyszerűen már elhúzódik például a fejlesztés, vagy egy munkafolyamat, és amikor úgy megelégélni, de aztán mégis mindig valami egy picit átlendíti, és ekkor jön mindig a sikerélmény. Akinek megengedett azt, hogy gondolkodjon, és saját ötletekkel jöjjön elő, és nem más írja elő, hogy mivel kell foglalkozni, hanem van egy bizonyos szabadsága, vagy a csoportnak van szabadsága, hogy bizonyos dolgokat megoldjon. Ez egy óriási kincs, ami egy életmódot is jelent. Nagyon fontos egyfajta intuitív készség, hogy ráérezzen arra, hogy milyen irányban érdemes elmenni. Adott esetben olyan intuíciók jöjjenek be, amikre más nem gondolt. Ha belegondolunk, nagyon sok olyan újítást, fejlesztés, szabadalom, találmány, bármi, amit megnézünk, végtelen egyszerű dolgon alapul, ami bárkinek eszébe juthatott volna, de mégis annak az egy embernek jutott eszébe. Szent-Györgyi Albert mondjuk, ugye ő azt gondolom, hogy a magyar tudományban egy ilyen emblematikus figura.
ő is azért tudta kimutatni a C-vitamint a paprikában, mert utálta a lecsót, a felesége meg mindig azt csomagolt neki, és megpróbálta megtalálni, hogy mi az, amit utál benne. Tehát, hogy valójában ott is az volt, hogy volt egy probléma, amire rágerjedt, amire meg volt a belső motiváció, hogy ezt megtalálja. Én azt gondolom, hogy ez a problémára való érzékeny reagálás, az, hogy mennyire jó a motiváció ennek a megoldására, ezt tesz valakit talán kutatóvá. Egyre többen érdeklődnek a technikai újdonságok iránt. Minden évben megrendezik a kutatók éjszakáját, amely nagy népszerűségnek örvend. Kicsiktől kezdve egészen az idősebbekig nagy számban látogatják ilyenkor a kutatóközpontokat. Itt bepillantást nyerhetnek a kutatók hétköznapjaiba. A program célja, hogy az emberek megismerjék ezt a hivatást, és kedvet csináljanak a jövő feltalálóinak. Eötvös Loránd ingája forradalmasította a földtani kutatásokat, és ezáltal az olajipart. Az innovációs folyamat végéhez értünk. Az ötlete megvalósításához 10 évnyi befektetett munkára volt szüksége a 4D Anatominak. Az utóbbi évek egyik legsikeresebb, nemzetközileg is elismert spin-off vállalkozása virtuális boncolással foglalkozik. Ötletük egy piacon is kapható termékké nőtte ki magát. Fejlesztésüket a világ számos egyetemén, klinikáján alkalmazzák hallgatók, professzorok és orvosok. Mind a mai napig egyébként az anatómia oktatása az könyvekből folyik többnyire, illetve a bonctermi gyakorlatok során sajátíthatják el a hallgatók ezt a tudást. Ez volt a célunk, hogy egy ilyen eszközt fejlesszünk ki, amely szimulálja a bonctermi gyakorlatot, illetve a szimulált műtéti tevékenységet, és adott esetben otthon lehessen gyakorolni. Maga a felvétel technológia az egy képfelvevő berendezésből áll, és a szoftveres vagy online applikációból, amely elérhetővé teszi ezt a képanyagot. Pontosan hogyan működik, mennyi munka van ezzel? Szükséges ez az anatómus kollégák segítsége is. Precíziós munkával sokszor heteken keresztül boncolnak, preparálnak egy-egy réteget, amelyet utána idehozunk, a szkennerbe beteszünk, ez körülbelül egy 40 perces eljárás, amelynek során ott látható egy kamera, ez álló helyzetben veszi a preparátumról a képeket, miközben ennek a mechanikának a segítségével gyakorlatilag majd akár 360 fokban is meg tudjuk pörgetni a kamera előtt ezt a preparátumot. És amikor ez kész, elkészült, akkor ezt a képanyagot letöltjük a számítógépre, ami utána felépíti. Azok után levesszük ezt a preparátumot, az anatómus megint eltölt vele sokszor órákat, heteket, amíg ki nem boncolja az újabb réteget, amelyet egy terv alapján végzünk. Ezek után megint történik egy szkennelés, és ez így folyik. Ahhoz, hogy egy egész emberi testet bevigyetek ebbe a rendszerbe, körülbelül mennyi boncolási munka volt benne? Ez 100 órákban mérhető, több 100 óra. Ez egy felhő alapú cloud-based szolgáltatás, amit mi nyújtunk. Ez annyit takar, hogy ez a képanyag ez gyakorlatilag fenn van az interneten, és a hallgatók, legyen az több ezer hallgató, akár egy időben, bármikor ugyanahoz a képhez is hozzáférhet, és nem kell külön letöltenie. Arra is jó lehet esetleg, hogy az orvosok egy-egy műtét előtt gyakoroljanak rajta, felidézzék az anatómiát. Abszolút. A kollégáim is van, hogy átnézik az anatómiai részleteket, és jó magam is
Ez gyakorlatilag a térképünk, hogy eljussunk adott esetben az agyban bárhova, vagy a gerincben bárhova, ahhoz ismernünk kell az utat, az odavezető utat, ez az anatómia. És ezt mindig fel kell frissíteni. A 4D Anatomy program lehetővé teszi a felhasználóknak, hogy az emberi test minden részletét tanulmányozzák. Az interaktív felhasználói felületnek köszönhetően egy-egy anatómiai réteg minden oldalról megvizsgálható, elfordítható, eldönthető. A rétegek között szabadon mozoghatunk, ezáltal könnyebben átláthatjuk az anatómiai összefüggéseket, és felismerhetjük egy-egy izom, csont vagy az érhálózat környezetével való kapcsolatát. A felhasználót segíti, hogy a program automatikusan kijelöli az általa keresett testrészleteket. A program nem csak egyedülálló módon jeleníti meg az emberi testet és rekonstruálja az anatómiai boncolást, de oktatói felület is, amely alkalmas multimédiás tananyagok létrehozására, és segítségével a tanárok kérdéssorokat állíthatnak össze. Miért van az, hogy a marketing részét a cégnek azt Amerikába helyeztétek át? Itthon 4 orvostudományi egyetem van, az Egyesült Államokban közel 150, maga a piac földünk ezen részén az nagyobb. Ez a fejlesztés mennyire egyedülálló nemzetközi szinten? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon egyedülálló, miután szabadalmaztatott. 2004-ben, amikor én ezt a szabadalmat benyújtottam, akkor ez abban az időben ez forradalmian újszerű volt, bármi akkor elérhető rendszerhez képest. Lindmeier István tű nélküli oltókészüléke biztonságosabbá és barátságosabbá tette az oltás folyamatát. Menő dolog kutatónak lenni? Hát ez attól függ, hogy mikor kérdezed meg. Most menőnek tűnik, mikor ennyien filmeznek, meg így vagyunk. Persze, mint minden munkában rosszabb napjaid is vannak, de alapvetően szerintem menő. Szerintem teljesen. Szuper dolog. Én elég menőnek érzem magam. Ahogy mit csináljuk, az nagyon is menő. Az a legmenőbb. A személyes baráti társaságom és a közvetlen barátaim érdeklődve figyelik azt, amit csinálok, pont azért, mert nem mindennapi és teljesen izgalmas számukra, amire én kifejezetten büszke vagyok. Menő dolog kutatónak, fejlesztőnek lenni? Nem. Miért? Szerintem nem az a menő, hogy valaki mivel foglalkozik, hanem hogy valaki milyen. Menő dolog kutatónak lenni? Persze. Hogy? Igen. Legmenőbb. Ma is több száz magyar kutató dolgozik külföldön. Itthon a szektorban folyamatosan növekszik az álláshelyek száma. A cégeknél például 2003-ban mintegy 5500-an foglalkoztak kutatásfejlesztéssel, míg 2013-ban már több mint 16 000-en. Én egy termékeny földnek gondolom ezt a hazai fejlesztési környezetet. A hozzáállás tekintetében talán van még mit fejlődnünk, de a lehetőségek szerintem egyre inkább adottak, egyre többen jönnek haza, és végzik itt a kutatásaikat, fejlesztéseiket. Én nekem is ez volt a szempont összességében a Magyarország, magyar vagyok, magyarnak születtem, és itt érzem magam a legjobban. És itt szerettem volna mégiscsak létrehozni valami olyat, amire kint módom volt, vagy lehetőségem nyílt elkezdeni, és hát végül az ember azért csak-csak megtalálja az utakat.